Sziasztok gyerekek! Nagyon jó napom volt. Anitával főztünk egy csodálatos jó kaját, jó vettünk, utána ledöltem egy kicsit ejtőzni, nem aludtam, csak egy kicsit visszintesen pihentem, utána fölkeltem, vittem egy kávét, ideztem a számítógépet, és az a szomszédasszony bekopog egy mandulás, magnum fagylalttal. Átgondoltam, nehéz az élet, ki kell bírni, hát majd csak lesz valahogy. Na, még az elhatárolódásról eszembe jutott pár gondolat, ugye, hogy minél inkább különleges akar lenni az ember, annál inkább lejjebb pozícionálja magát, és az igazán magasság az, amikor egyáltalán nem akarja megtenni, hogy ugye észre lehet venni, egy kicsit odafigyelünk, hogy minél szürkébb, minél jelentéktelenebb valaki, annál inkább igyekszik különlegesnek lenni. Lásd a sapkás bemondó, lásd a média személyiség, és a többi, és a többi. És ennek az van a hátterében, hogy az ember mindig azt hangsúlyozza kifelé, ami nincs, amiből hiányt szenved. Hát én ismertem egy csodálatos, hatalmas szellemet, Bauer Pali. A neve is olyan, hogy nem túl különleges. A külseje összes hajú, átlagos kinézetű, odratett szürke nadrág, egy kéking, meg egy barna cipő, ahol az előadása szünetében szívta a cigarettáját. Az ember úgy elment volna az utcán mellette, hogy észre se veszi, és egy akkora ember volt, úgy sugárzott, olyan, nem tudom, hány száz méteres aura volt körülött, hogy mindenki ott bentújt és melegedett. Olyan jó volt még csak a közelében is lenni. Tehát, ugye a faragatlan, műveletlen ember azt mondja, hogy per pillanat, meg személyen, meg nem tudom, egyetlen harmadik személyben beszélget magáról, a legbarbárabb ember, az beszél kultúráról és méltóságról. Aki fényévekre van Istentől, az hangsúlyozza tényleg, hogy én mélyen vallásos ember vagyok. Akkor hát nem temeltekelek. Olyan groteszk volt az illető, nem akarok ki volt, hogy egyszerűen hát az ember megmosolyogtatja. Volt egyszer egy sofőröm, az azt mondja nekem, főnök, most nagyon őszinte leszek. Na, akkor tudtam, hogy akkor fogja a legnagyobbat hazudni. Mondta is neki, hogy ott nem kell őszintének lenni, meg nagyon őszintének, olyan nincs, hogy valaki nagyon őszinte. Mondom, elég, ha az igazat mondod. Aki ugye a fejlett spirituális létszerepét látja, az tud a leggyökérebb lenni. És a legérzéketlenebb emberek szoktak hivatkozni állandóan az ő érzékenységükre, hogy az ő érzékenységüket sérti valami. Aki azt hangsúlyozza, hogy ő már teljesen megszabadult az egótól, na az a legnagyobb egó. Tudnék, amikor az ember elér oda, hogy kezd oldódni a kötődésre, és kezd kilépni az egónak a szerepéből, akkor az egó az fogja magát, és kirúgták a főhajtól, akkor szépen a hátsó kertkapun visszamegy a házba, és akkor létrejön az emberben az egótlanság egója. Ezért nem érdemes az egóval egyáltalán foglalkozni, hogy van-e az embernek egója, vagy nincs. Az ember mindig azt hangsúlyozza kifelé, ami nincs, ami hiányzik belőle. Gyerekek, kiütést tudok kapni attól, aki állandóan azt mondja a levele végén, hogy szeretettel. Meg így szeretettel, úgy szeretettel hoztam neked. Ugye valaki írt nekem egy levelet nemrégiben, és azt írja, hogy én szeretettel, és te nem értékeled, és mondom, érdekes. Nekem annyi ember van, aki úgy szeret, és soha nem mondta, csak szerettek, csak éreztem. Azt hangsúlyozza, akiben nincs szeretet, gyerekek. Én nem szoktam mondogatni, hogy szeretlek. Azt, ha nem érzi valaki, akkor felesleges is mondogatni. És felesleges állandóan a szeretet hírnökeként jött hozzá.
nem tudom micsoda. Aki állandóan szerénykedik, aki azt mondja, hogy szerény személlyel, az a leggőgösebb. Én is szoktam mondani, szerény személlyel, én azért, hogy kifiguráltam. Nem azért, mint hogyha én szerény lennék, mert szerény akarnék lenni. Na, gyerekek, sziasztok!